Na, sziasztok srácok! Láthatjátok, hogy mi van itt nálam. Ez egy unboxing videó lenne egy magyarba, mert én még ilyen videót nem láttam magyarul, direkt rá is kerestem a billentyűzetet, magyarul nem láttam. Gyere egy picit. Szolgálatomra lesz így a testvérem, hogy csak ennyit fog itt tartani, így magasról. Köszi. Na, annyian itt a dolog, hogy... így. Köszi. Hogy unboxing Aurora, iBox Aurora 2K. Meg is mutatom nektek a dobozt, egy percet kérek. A doboz, de ugyanúgy tarthatod fentről, csak én alulról megmutatom. Láthatjátok? iBox, Aurora 2K. Úgy tarthatod fentről, két kézzel. És igen, ezt kaptam, de ezt vettük. De viszont, ez egy unboxing videó lenne, gépi, ne úgy, de belátszanak a kis hülyeség, poharaim. De ne úgy már, így, köszi, mert elég hülyén tartod. Na, várja, ide rakom, ide sem állom. Telefonál. Milyen? Jó. Studio módban. Kevin elnyomott valamit, mert picikét nem érte ezekhez. Nyilvánvaló. Majdnem kértem valami csúlyát. Nem mondták is semmit. Így tartsd, köszönöm. Hallottátok, így, nézd két kézzel, így, léci, mert így most az egészet akarom mutatni. Két kézzel fogja? Mert ebben taptolom magam. És, jó. Igen, bénák vagyunk. Nem baj, nem kell szídni. FN plusz ISM. Így, amikor alapból bekapcsoljátok a gépetek, és be van dugva, így fog világítani. Így. Bedob utána, attól függ, hogy mire van állítva. Ez amúgy egy ilyen, amikor bekapcsol a gépetek, akkor ez csak ilyen. Így. Aztán, ja. De viszont ha ezt megnyomjátok, akkor ilyen. Akkor FN plusz HM bevilágít. Utána eltűnik, bevilágít. PU. Amit megnyomok gombot, az nem világít, amit látjátok, már szürke. De ez megnyomom. Annyit lesz ebbe a videóba, de így ilyen színű. De viszont ha megnyomom ezt a gombot, a W-t, többit világít mellette, de viszont a W ez nem. Ha megnyomom a Space-t, akkor jaj, nem akarok stúdió modozni. Várjatok picit, vedd a kezed. Nem meg tudom egyedül is tartani. Kis cica mia. Cica mica. Cica mica, jaj de szép. Cica. No! Akkor látjátok így, itt meg tudom, megnyomom a W-t. Nem világít, minden betűnél ugyanis a D betűt, akkor az nem világít, viszont többig. FN plusz, mit nyomtam? PGU, ugye? Igen. FN plusz del, az folyamatosan csak így világít, ne nyomkodjál. FN plusz így világít. And, csak ezek világítanak, kussoltasd. Mindek nyújtsz be, nem tudom, elég buta vagy. Menj innen, már nem kell lesz a videóhoz. Ezek így világítanak, ezek a nyilacskák, a VHSD és az Escape. Ha megnyomom a PG-t, az nem világít semmi, de viszont amit megnyomok gombot, az világít. Látjátok? Igen. Úgyhogy ja. Én azt szoktam használni a Windows Plus-et, néha, igen. Az egész cucc felül, természetesen itt az F1, F2, 3, F12 plusz ezek. Fent meg az Escape az piros, ez itt fehér, ez zöld, kék, sárga, lila. Ez itt a felső olyan, mint egy piros fejeződ lenne, igen. Figyeljetek, és igen, blue switches, miért kérdezni valaki. És ha nem is hiszitek el, akkor ott van. Ott van, blue switch. Így halk. Mindegyik igen az, mindegyik az. Blue switch, ha kell ki is szedem mindet. Tessék. Látod? Egy. Várjátok. 2. És 3. De viszont hallgass. Így hangos, de nem mutattam. Várjátok egy picit, várjátok, kiszedem ezt, mert nem hallottátok a mikrofonon át. Viszont így nem is lehet nagyon hallani. Így a simán switchet nem lehet hallani. De viszont, mert rárakom, úgy már azért jó hangos. Úgyhogy igen. Kábel jó hosszú.
ott a gépem, és akkor úgy ott nagyon messze elér, úgyhogy szerintem bőven 1 méteres kábel van. Igen, bő 1 méteres kábel, itt az egy kis egérpadom. Igen. Aztán ja. Mutatni, itt azt hiszem egy ilyen kis fémből van, így körülvéve. Hátulja. Igen. Megmutatom nektek. Jaj, várjatok egy picit. Igen. Nézzétek csak. Igen, itt van kis támasztó, hogy nagyon nagy. Vastag, széles, de viszont nem olyan vastag, meg kis vékony. Igen, széles, de nem olyan vastag, de viszont játszotok. És aki így szeret játszani, hogy ez felnyitva, tud játszani, nem tudjuk a RG-padon, de még anélkül sem, már játszottam már. De én inkább így ilyen oldalasan szeretek, meg így nem. Igen, így tudok menni. Yes. Valahol elindítottam a streamet. Hát ez nem tudom mi volt. Jó van, na majd már azt letöröljük. Legyen. Vagy majd, yes. És akkor ez lenne az iBox Aurora 2K billentyűzet. Nem tudok még több infót róla. Ennyi, amit el tudok nektek mondani. Jó. Itt igen, itt egy oldalról akarjátok, megmutatom. Nézd, a háttérben mi van, az nem felesleges. Nézzétek, várjátok egy picit. Itt van az egy sor, itt picit magasabban van, itt is egyre magasabban van. Látjátok? Egyre magasabban van, itt végig egyre magasabban van. Viszont ha nem kaptok gombkiszedőt hozzám, én nem kaptam, viszont, de ha nincs gombkiszedőtök, ne szedjetek olyan sok minden gombot, én csak ezeket szedtem ki, meg az meg az Eskipet. Azért, mert ezek nincs olyan közel ezekhez, hogy egymásban vannak közé, és én nem merem még kiszedni. Most lesz gombkiszedőtök, vagy majd ha vesztek, vagy van, akkor majd úgy vehetitek bárminket. Mert ezeket is én ki tudom szedni. Könnyen nincs olyan közel, úgyhogy... Igen. Ezen a kis iBox Aurora 2K. És sziasztok!